Hoztam nektek egy meglepetés videót. Amíg nem figyeltem oda, megtörtént a párbajom az MC Istivel. Na, szevasztok kis arcok. Szavaztok kis arcok. Dancsó. MC Isti. Na ide figyelj, koma. Kezdesz idegesíteni. Na ide figyelj, koma. Kezdesz idegesíteni. Köpendelem legalja. Péteri. Kurva anyádat a Trash arc. Na, pityukám. Na, pityukám. Az szép volt, így kell csinálni. Van egy gyanúm, hogy ez lesz Isti életének a fénypontja. Innen már csak lejjebb van. És ehhez még vissza is pörgettem az időt, hogy ezt elmondhassam neki. Fel vagyok provokálva. Sejtettem, hogy az Isti aljas módszerekhez fog folyamodni a meccs során. 4 kiló liszt, ez sokat tud elmenni. És a 4 kiló liszt megcsípte a szememet. Megemlékeztem a tanítómesteremről, és egyből összeszedtem magam. Nem vagyok csöves bánat! Bebizonyítottam, hogy nem vagyok csöves bánat. Nem vagyok csöves bánat! Komoly gyűjtés volt benne, úgyhogy le a kalappal. Úgyhogy küldök is egy shout-outot a videó készítőjének. Shout out to his family. Bruh. 32 négyzetméteres pizza.